Zalán, ne rendetlenkedj Hey. Lépjetek apák! Mindenki csak benne. Olyan nincs is. Tudni megmondták neki. És a másik kell. Megvan a lap? Meg a mellén is. Hogy lerángatod a színpadról. Úgy, mint a Robi motor. Így a mellén vagy mi miért az elejének? Nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit, hál' Istennek, gyönyörű időnk van ma is. A koszorúzáskor már köszöntöttem a marosszentgyörgyieket úgy, hogy csodálatos az április, csodálatos az, hogy ennyi rengeteg embert meg tudunk mozgatni. Az is csodálatos, hogy több éven keresztül a Szentgyörgy-nap megszervezése úgy sikerült, hogy remélem minden kategóriához szóltunk, megszólítottunk egész pici gyerektől felnőtt nagy emberig. A kezemben egy olyan műsorfüzet van, aminek a címe Magyar Néptánc Fesztivál. A fesztivál sok esetben szomorú szájízt jelent, versenyt. Hál' Istennek nekünk nem verseny. Nem versengünk senkivel. És főleg, mikor hátranézek, és megnézem ezt a rengeteg sok csodálatos fiatal lányt és legényt, olyankor azt hiszem a napsütés is erősebb, Marosszentgyörgynek ők a jövője. Az a jövő, amiért érdemes Marosszentgyörgyön élni, és nem csak Marosszentgyörgyön. Most jelenleg róluk van szó. Ezekről a csodálatos, egész pici gyerekekről, kicsivel nagyobbakról, és majd rátérünk az öreg fenyőknél, majd a kicsivel idősebbekre is. Ugye, hogy szükségünk van újabb óvodára. Csak egy töredéke van a színpadon azoknak a gyönyörű, jóhangú énekeseknek, akik községünkben élnek.
Tényleg szükségünk van, és szeretnénk majd, ha mindnyájan besegítenének, legalábbis gondolatba, imádsággal, hogy sikerüljön végre az újabb óvodát felépíteni, hogy legyen a gyerekeknek, legyen a jövőnknek tényleg biztos menedéke, ahol fejlődhetnek, és ugyanúgy énekelhetnek, mint most ma. A következő műsorszám ugyancsak az óvodásokat szólaltatja meg. A helyi óvodások táncosait Máté Zsolt és Andrea, illetve Paniti Zsófia és Kijén Ferenc tanították be. Kérném az óvisokat, hogy táncoljanak. Fiatal az élet
tapsot Mátééknak. Máté, Zsolt, Paniti, Máté, Zsófia, Andrea és Tié Ferenc, és ezeknek a csodálatos, ügyes kis ovisoknak. És ezt azért mondom, hogy óriási taps, aki anyuka vagy apuka egyszer életében megpróbálta a saját egyszerű gyerekét megtanítani otthon 2 jobbra, 2 balra mozogni. Az biztos tudja, hogy mit jelent ennyi picinek azt mondani, hogy most fiam menjél jobbra, amikor azt se tudja a 3 éves, hogy van-e neki jobb lába vagy bal lába. Tehát tényleg nagyon-nagyon ügyes. És tapsot kérnék azért is, nem tudom mennyire ismerik a hátterét. Máté Zsoltunk mához egy hét Völegényi Bokrétával jár. Úgyhogy egy óriási tapsot, boldogságot nekik. Andrea itt van középen, a mennyasszony. Isten éltesse őket, megelőlegezzük előre. Sok-sok boldogságot, és maradjatok Szentgyörgyön. Legalább 100 évig tanítsatok még ügyes gyerekeket, és a sajátotokat is. Sajátotokat is. Hogy továbbra is Mátééknál maradjunk, ugyancsak Zsolték, Zsófi, Andrea és Ferenc tanította be a helyi iskolások vegyes tánccsoportját. Tehát elsősöktől negyedikesekig vannak, ezek már egy picivel nagyobbak. Hát ha jobban tudják a jobb láb, bal lábat. Sok szerencsét, legyetek ügyesek! Tedd fel az emléket.
Kedves marosszentgyörgyiek, emlékeznek még, mivel kezdték ezek a gyönyörű lányok az éneket? Úgy kezdtek énekelni, hogy lányok, lányok, ti szentgyörgyi lányok, van-e néktek lerakott szoknyátok? Provokálom a szülőket. Olyan csodálatosak ezek a gyerekek, szépen népviseletben. Megkérnek tényleg mindenkit, hogy aki csak teheti, 3-4 csomag szivarára. Gyerekek, a diákjaim tudják, hogy én ebbe számolok, mert gyűlölöm a cigarettát. Egy heti szivaráráról kell lemondani, és lehet venni neki gyönyörű szép népi viseletet, és az a gyerek, aki kapott az édesanyjától egy népviseletet, garantálom, hogy szeretne a színpadon be is mutatkozni benne. Olyan sok szép viselettel vonultak itt fel, nem tudom, tudnak-e róla. Szerencsére a polgármesteri hivatalunk megnyert egy hatalmas pályázatot, úgyhogy helyi néptánc csoportoknak majd viseletet készítettünk, most van folyamatban. Mindhárom román tánccsoport részére is, ezennel provokálom őket is, hogy minél többen, ha lehet, táncoljanak. Tehát román tánccsoport részére is román népi viselet, magyar népi viselet és cigány népi viselet, 26 pár ruhát tudunk csináltatni. Ahhoz, hogy viselni tudják, ahhoz az egyenes tartást is megtanulják. Akik már 7-esként arra várnak, hogy a tanárnéni félrevonuljon innen, és a 7C-sek elkezdjék a táncot, ők már egy pár éve táncolnak Zsoltékkal. Látszik majd a tartásukon is. De higgyék el, 100 gyerekből is ki lehet szűrni a tartásáról, hogy kik azok, akik életükben egyszer legalább táncoltak csárdást. Másképp áll a kalap a fejükön, ugye Jászberényi kalapos. Másképp tartja a hátát egyenesen kihúzva, szálfa egyenesen az, aki viseletben van, és tényleg viseli, szépen viseli az őseink viseletét. Megkérnénk szépen, hogy a 7C-sek szépen viseljék a viseletüket, és szépen táncoljanak. Ugyancsak Máté Zsolt, Andrea és Paniti Zsófia tanította be őket. Legyetek ügyesek! Wow.
maradjatok. Nagyon ügyesek voltatok, és szándékosan kértem, hogy maradjatok. El kell azt is mondani, hogy a székelyruha viselés nem csak egy viselés, egy tartást jelent, hanem jelenti azt is, hogy valami mást is plusztot akarnak adni. A hátam mögötti osztály, az iskolánk 7. C osztálya egy olyan osztály, ahol azzal büszkélkedhetünk, hogy az osztálynak szinte fele 9-esen felüli médiás gyerek, tehát oklevelet kapnak évvégén is, tehát nem csak a lábuk jár, hanem hál' Istennek az eszük is. Nagyon-nagyon sok tehetséges, ügyes gyerekünk van, és büszkék vagyunk arra, hogy Marosszentgyörgy Gimnázium ilyen gyerekekkel is büszkélkedhet. Éppen úgy, ahogy én is ilyenkor nagyon büszke vagyok Máté Zsoltra, a hajdani diákra, Máté Zsoltra és Máté testvérekre, akik ugyancsak iskolánknak diákjai. És mielőtt levonulnának, a köszöntéseknél elmondom azt is, hogy nagyon sok testvértelepülés azt mondja, hogy azzal a településsel testvérkapcsolatunk van, de hogy olyan testvérkapcsolata legyen valamelyik két helységnek még, amilyen a miénk, nem sok büszkélkedhet. Tavaly Szentgyörgy napján a színpadon két település közös tánccsoportja lépett fel. Itt Marosszentgyörgyön. Hogy nehogy elfelejtsék egymásnak a jobb lábát, bal lábát megrugni, a júniusi Zalaszentgyörgyi napokkor, akkor mi látogattunk el hozzájuk, és ott újra táncoltak, közösen a két tánccsoport. Amíg a tapsuk mellett a 7C-sek levonulnak, felkérném polgármesterünket, jöjjön a színpadra, és köszöntse vendégeinket. Jó napot kívánok, Marosszentgyörgy! Isten... Köszönjük! Engedjék meg, hogy én is nagy szeretettel köszöntsem Önöket az első Marosszentgyörgyi Magyar Népi Tánc Fesztiválon. Régóta forrt a gondolat, hogy ha már ennyi tehetséges gyerekünk, fiatalunk, felnőttünk van, szervezünk valami érdekeset. Ehhez a gondolathoz társult Simon Kinga kántornő, és pár héttel ezelőtt eldöntöttük, hogy legyen Marosszentgyörgyön is Magyar Néptánc Fesztivál, mert még nem volt. Az első gondolat az volt, hogy szervezzük meg a Kultúrotthonba. De mikor megláttuk, hogy mennyi gyerek van, azt mondtuk, a Kultúrotthonba nem fér be, ezért a Szentgyörgy napokhoz társítottuk, és ezért jöttünk ki a szabadtéri színpadra gyerekeink nagy izgalmára. Még a tegnap is mindkét gyerekem kérdezte, hogy de apuka, biztos fel kell menjünk a nagy színpadra?